Sziasztok, anyukák és apukák! Szeretnénk nektek bemutatni Dexet, az édes kis kutyust, és barátait Liszta bárányt, és Donta csacsit. Ezek a helyes kis plüssbarátok kisgyermekes családok hűséges segítőtársai lehetnek, ha a babájuk nehezen alszik el, vagy ha éjszaka többször felébred és nem tud visszaaludni. A holland Zazu cég kiváló minőségű termékei mind azzal a céllal születtek, hogy biztosítsák a nyugodt éjszakákat a babáknak és ezáltal a család többi tagjának is. A kutyust, a bárányt és a csacsit több díjjal is jutalmazták már a babák és szüleik nyugodt pihenése érdekében tett szolgálataikért. Pocakjukban egy kis kivehető készülék található, mely 6 féle különböző hang lejátszására képes. Mint például a szívdobogás hangja, mely a babákat az anyaméhben eltöltött boldog időkre emlékezteti, ezért is van rájuk olyan rendkívül nyugtató hatással. A hangerőt kedved szerint változtathatod a készülék oldalán található tekerőgomb segítségével. 4 féle altató dal és lágyan dalító zene közül is választhatsz. Vagy ha a babádra a monoton zúgás, az egyhangú zaj van leginkább álmosító hatással, mint például a porszívó vagy a hajszárító hangja, akkor neked a fehér zaj lejátszó gombot ajánljuk. A választott hang 10 perc után automatikusan kikapcsol, de ha a babás sírni kezd, vagy megrázzák a kis plüst, a korábban beállított hang a hang- és mozgás érzékelőnek köszönhetően magától visszakapcsol. Ezért, ha babádat éjszaka egy rossz álom felriasztja, plüssbarátja azonnal a segítségére siet, és az anyaméh hangjait vagy gyerkőcöd kedvenc dallamát bevetve igyekszik megmutatni őt, és újra álomba ringatni, míg te nyugodtan alhatsz tovább, hogy reggel kipihenten ébredj. A készülék a plüss nélkül is használható. A hátulján található rögzítő szallag segítségével felcsatolhatod kiságyra, babakocsira, autósülésre, vagy ahova csak szeretnéd. Minél korábban kezditek el használni, annál biztosabb a siker. Ha teheted, már a kórházba is vidd magatokkal, hogy gyerkőcöd mi hamarabb megtanulja azt, hogyha a kisbarátja hangját meghallja, ideje álomba szenderülni. A plüssök anyaga extra puha tapintású, bevizsgált, káros anyagoktól mentes, a nemzetközi szabályozásnak megfelel. A készülék eltávolítása után a plüss mosógépen mosható. Ajándéknak is kiváló, hiszen ki ne örülne egy olyan segítőtársnak, akinek köszönhetően a babája jókat alszik, hogy nagyra nőjön, és még a család is nyugodtan tud pihenni. Jó pihenést és nyugodt éjszakákat kíván nektek az álompor.hu, a pihentető alvás tanácsadója.